Mindenkit szeretnék megkérni, hogy egy hatalmas nagy tömött sorokba álljunk be ide a zenekar elő, és közösen vonuljunk át a szlovák tájházhoz, ahol a gyönyörű kiszebabáinkat, Borit, Sarit, meg a Jucit elégessük, és ezzel köszöntsük a tavaszt! Tehát... Jöjjön a tavasz! Na még egyszer próbáljuk! Jöjjön a tavasz! Nagyon jó, akkor az zenekart megkérünk, hogy muzsikáljon nekünk! És éles szóval, illetve kiabálásokkal üldjük el ezt a teret mindenki! Sereget. Kiszebáb, szalmabáb, havat szóra vaslapát, pedig bizony de jó volna, ha a tél már behódolna. Nem szórna a pelyheket, csitulna a fergeteg, nem vágtatna szökken, ne nyargalna a völgyekbe, nem vacognánk remegve, s nem hűteni jegesre oda lenn a part alatt a hullámzó nagy tavat. Kiszebáb, szalmabáb, csodok lesz a maskarád. Jól nézel ki remekül, a tél biztos menekül. Ha meglátja üstököd, bokrok alá sündörög. Aztán iszkol hajat, homlok, megkerülve tavad dombot, erdők mélyén tántorog, s ha jégcsap rácsorog, havat túcsát hátrahagy, elkullog a fák alatt. Rőzselángis vaslapát, télkergető maskarát, lobogjatok, zörögjetek, ne ballom, zörögjetek!
Kiszelice krászna, nyeszi huszi pászna, tám dolena doleri kell.
várnak minket itt a tájházban egy kis enni-inni valóra, és utána pedig indulunk vissza a műfászhoz. Jöjjön a tavasz! Egyeskedő a zsebemből, kitagadott, kitagadott, babám az árva szívéből. Hogyha kitagadtál, mégsem leszek árva, találok én szép szeretőt, nagy is a szeg falujába. Hogyha kitagadtál, mégsem leszek árva, találok én szép szeretőt, nagy is a szeg falujába. Majd elmúlni, aztán jobb is szeretni.